Bensőséges találkozót tartott Nyíregyházán a Józsefvárosi Irodalmi Kör 2019. október 28-án. A vendég az Arany Oklevéllel és több más rangos elismeréssel díjazott Szabó Veronika író, költő volt. Az alkotó derűje, humora, életvidámsága tükröződik műveiben is, amely szinte egyedülálló a kortárs magyar irodalomban. Szabó Veronika székely népmesékből és saját novelláiból, verseiből adott ízelítőt a szép számú érdeklődőnek. Mindenekelőtt röviden önmagáról szólt. Én nem jelenlévő, és Szabó Veronika vagyok, Nyíregyházán születtem, 8 gyermekes családban, én harmadikként. Nagyon fontos nekem az, hogy a családban lévő melegség, szeretet, és tulajdonképpen ez indítatott engem arra, hogy pár évvel ezelőtt elkezdek egy gyűjtőmunkát végezni, amiből készítettem egy 343 oldalból álló családkönyvet, amiben apai, anyai ágon szerepelnek életrajzok, élettörténetek, dokumentumok, fotók, interjúk alapján a történetek, és tulajdonképpen akkor fogalmazok. Előtt is írtam egy-két novellát, nem sokat, nagyon keveset, meg időm sem volt rá, de akkor fogalmazódott meg bennem, hogy tulajdonképpen írhatnék, mert ez meghozta a kedvemet. Hát még magamról annyit, hogy az iskoláimat Nyírszeveken, Nyíregyházán, illetve Egerben végeztem, és a munkahelyén pedig Nyíregyházán volt. Az utóbbi a munkahelyi központ volt, ahonnan eljöttem nyugdíjba, 40 éves munkaviszony után. Sokat szerepel, úgy írásban, mint személyesen, de mondtam verseket, mond irodalmi dolgokat, és folyóiratokat, sőt, ahogy olvastam az életét, rádiókat, és versenyeket nyert. Szeretettel kérlek antológiákban, hogy mondjál erről egy pár szót. Igen, amikor elkezdtem írni, akkor kíváncsi voltam szakemberek véleményére, hogy vajon jól csinálom-e azt, amit csinálom, és ezért pályázatokra küldtem be néhány írásomat, különböző pályázatokra, különböző az irodalmi rádióhoz is, és hála Istennek pozitív visszajelzések jöttek, és olyan pályázatok is voltak, ahol díjakat adtak, és így többször értem el első, második, harmadik helyezést, illetve jelentek meg novelláim különböző antológiákban. Saját kötetem még nincs, de lehet, hogy lesz. Hát pontosan erre akartam rákérdezni, hogy mik a terveid a jövőben, hogy tudsz-e már valamit, és a másik az, hogy mi az az inspiráció, mi az, ami téged tovább visz, hogy még, hogy valamit adjál az embereknek, hogy adjál saját magadnak akár. Az, hogy érdemes ezeket a történeteket, mert én leginkább megtörtént dolgokat írok le, hát van, ami nem az, hanem a saját fantáziámból jön, de leginkább megtörtént dolgokat, és hogy ezeket érdemes továbbadni. Például amit a családkönyv alapján írtam, a Szalonna című írásomat, az is egy 1930-as években játszódó történet, és akik most ezt hallják, vagy olvassák, vagy 50 év múlva olvassák, tehát jó lesz tudni azt, hogy hogyan éltek akkor, milyen kis mókás történetek voltak, mit csináltak, például hogyan zajlott egy aratásnál, az is benne. Igen. Hát most pontosan erre szeretnélek megkérni, hogy ezt mondd el nekünk, mert te tudom, hogy egy mókás. Ezt a szalonnást. Igen. Te
szépen hajtott fejet az aranysárga búzak alá. Édesetem kaszáinkkal egymás mellett sorakozva sohintottak oda a termőéletnek a betakarítást végző férfiak, mögöttük szorgoskodtak a fiatal marokszerűk, majd a kéveközők, akik keresztet raktak az elkészített csomóból. A legalsó kébe volt a bújtató, ami a kicsirázás elkerülése véget nem érhette a földet. 17 keresztbe rakott kébe tetejére került széthúzva 18., vagyis a fedőrészként szolgálóba. Végül az egészet lekötötték, hogy semmit ne fújjon el belőle az arra pószáló hűsítő szél. A falu betörő falatokért küzdő lakói a grófi család birtokain tevékenykedtek elsősorban, de a nagy földterületekkel rendelkező birkárgazdák is szívesen felfogadták őket. Mindnyájukra illet az, aki nem dolgozik, ne is egyéb közmondás, hiszen mire a reggelizése sor került, kissé már ráncoltak rajtuk a fáradtság jelei. Füstökre általában nyers talonnát ettek hagymával és kenyérrel. Elemózsiájukat a föld végében elhelyezkedő akácfasor árnyékába tették, melyet egy kis pihenéssel egybekötve fogyasztottak el. Aztán visszatérhetek, hogy ott folytassák, ahol alkotásság. András az alig fiatalabb Jóska nevű hűséges cimborájával Markó bokorban dolgozott Kovácsék fészák tanyáján. Mindketten huncut, belevaló emberek hírében álltak. Jóska nagyon hallott, viszont elég lassan beszéltek hozzá, akkor kitűnően olvasos szájról, s megértett mindent, amit mondtak neki. Beszéde nem volt valami gyors, de amikor csak tudta, hallatta hangját. Andrással tudott a legjobban kommunikálni, ők ketten már szinte egymás gondolatait is felismerték. Nevelőre járt az idő, amikor Andrásnak emelkedett állat. Te Jóska, szólt oda a barátjának. Az asszonyok nem sokára hozzák az ebédet. Itt van ez a szalonna, amit reggel kaptunk, küldjük haza velük, a többit mindjárt elmondom. Rendben van, egyezett bele a másik. A két feleség együtt érkezett, közel laktak egymáshoz, s megbeszélték az indulás, találkozás időpontját. A család kindolgozó létszámától függően töltötték meg tápláló finomságokat, ételeseiket. Máskor szegényesen főztek, az aratásra viszont jó, erőt adó ennivalók kellettek. Legtöbbször csirkebe csináltak, gulyás, passzúj vagy lebbenslevessel, túrós, krumplis vagy káposztás tésztával, meg maguk sütöttek kenyérre kínálták a jó étvágyú családtagokat. Az állatok csak akkor mentek haza, ha a munka teljesen befejeződött, addig jó időben a szabadban szunnyadtak a holdas, csillagos ég alatt. Fejük alá párnaként egy-egy szalmacsóvát tettek. Ruhástól mosdatlanul aludták az igazak álmát, csupán reggel jutott kezükre, arcukra egy kevéske frissítő víz. Hogy jobb kedvel térjenek nyugovóra, a munkások arató dalokra zendítettek, és olyan szépen, messzehangzóan énekeltek, hogy öröm volt hallgatni. Dalolgatva mentek a hazafelé vezető úton is. A fáradtság nem bírt elvenni jó kedvüket. A két jó barát kiváló étvágyal fogyasztotta ebédjét, miközben asszonyai boldogan szemlélték, hogy mennyire ízlik a főztjük. Márka, vigyétek haza ezeket a szalonnákat, amit reggel Jóskával kaptunk, ne legyen itt tovább a melegen, szólalt meg András, s már is a kosarába helyezték a bérként kapott elemózsiát. A zsírpapírt, amiben jussuk csomagolva volt, észrevétlenül a fasorba dugták. Tudták, hogy a másik tirpártanyán élő jámbor szelíd kutyák gyakran ellátogatnak arrafelé. Egyik kisebb, a másik valamivel nagyobb méretű volt, kovasz és komondor. A cimborákat azelőtt sohasem foglalkoztatta különösebben az ebek látványa, most viszont alig győzték kivárni, hogy megjelenjenek, s szagot fogjanak a kihelyezett szalonnás papírokat illetően. Bejött a számításuk. A jószágok a fák között szaglászni kezdtek, s hamar megtalálták a számukra kihelyezett csalit. A két férfi erre várva sebesen felugrott a helyéről, s kaszáikkal óbégatva kezdték el kergetni az ártatlan kutyákat, amelyek kétségbe esetten szaladtak be gazdájuk nyitott kapuján. Jaj, jaj, az anyjuk úri szerint megették a szalonnákat! Kiabáltak bőszültséget tettetve, így már a házhoz varán.
A lármára kijött a asszony. Mi történt? Kérdezte. Hát letettük a hűvösbe a szalonnánkat, amit reggel kaptunk. Ezek meg valahogy kibontották a papírt, és mindegy szálig befalták. Mi ezért megdolgoztunk. Most mit adunk a családnak? Térítsék meg nekünk, ha már kiengedték a bolond kutyáikat. A fene egyen meg benneteket! Ej, pedig adtam nekik annyi moslékot, hogy jól lakhattak. Sopánkodott a sánta, ráncos ruhás írvágasszony, aki főként tótól beszélt, mert keveset tudott magyarul. Mérgében felkapott egy piszkapát, s a bűnösek után hajította. Hát a kutya milyen, nagy marha kutyák, megették, amit kibértek nekünk, mondta András felháborodást, ugyanakkor együtt érzést színlelve. Na megálljatok, ezért meglakoltok, hangzottak el a fenyegető szavak a nő szájából az evek felé. Idős volt már, bottal járt, de valahogy felment a padlásra. Hozok én maguknak helyette, csak muszáj vagyok adni másikat. Magával vitte a kést, s odafent a tartóludra kampóval függesztett nagy darab avas szalonnából lekanyarított egy-egy darabot a károsultak számára. Azok fékosan összenézve boldogan mosolyogtak egymásra. Az asszony lement, megmutatta, amit levágott. Na, elég lesz? Volt ilyen darab körülbelül? Egy kicsit nagyobb volt, de már ne tessék visszafáradni ezen a rossz réten, felelték, majd hatalmas örömmel hagyták el az udvart. Nem volt lelkismeret fordulásuk, szegények voltak, és gondolták, hogy egy kis plusz szalonnával nem túlzottan károsítják meg a nagy gazdagkal, gazdag portával, sok jósággal rendelkező tirtákokat. Na meg egyszer az életben megérdemelnek egy kicsivel többet. Mondanám, hogy milyen csodálatos ez a magyar nyelv, hogy hol jelentek meg neked írásaid, vagy hol vettél részt. Azt mondja, hogy Muzsikál a lélek című antológiában. Zsongó tündöklés. Hát nem gyönyörű? Vagy azt mondja, Prügybölcső. Hát, nincs mit hozzárakni. Álombefő. Hát micsoda szavak ezek. Amire én most megkérnélek téged, mivel én várom szerintem a legjobban, azt a Székely Gyertyás asszony, mondd el nekem. Ez van nekünk, jó? Nekünk. A Pletykás asszony, Székely népmese Kóka Rogánia bűzéséről. Volt egyszer egy asszon meg egy ember. Az asszont Drézsinek hívták, az embert meg Ambarusnak. Drézsi olyan asszon volt, mint a beszedelem. Ambarus meg olyan áldott jó ember volt, lehet, ha falra felcsapantották volna, még ott is ott maradott volna. Drézsi szeretett falukázni, szerette hordozni a híreket egyik házból ki, a másikba B. Ambarusnak a volt a szokása, hogy este, amikor elvégzette a dolgát, fejébe ütte a kucsumáját, és eldöllögött a korcsumába. Ott szépen elpohározgatott a gomákval, aztán hazament. Egy este azt mondja néki a korcsumában egy komája. Gomám uram, én a kent helyében megütném a feleségemet. Ugyan bizony, mit védett Kennek az én feleségem, hogy Kent megüldni? Kent nem vette számba, hogy a Kent felesége mennyit pletykálkodik? Nem vette számba, hogy a kicsiből is nagyon csinál? Annak soha nincs semmi dolga, reálé örökké halukászni. Koma, én nem vettem számba, hogy az én feleségem pletykálkodna. De adja le, mert én most hazamegyek, próbás teszek. Csak ennek igaza lesz, én úgy megfalom az asszont, hogy abban hiba nem lesz. Ambarus szépen hazaballagott a korcsomából, de Drézsinek egy szó sem szólt, hogy mit hallott. Este szépen lefeküdtek. Reggel az asszony jókor felkült, ment fejni az istállóba.
Aborus is kiküldt egy minutára a donyha alól, de ette csak annyi üdülle, hogy a takartóból egy tyúk tojáskát kivegyen. Megfogta a tojást, s bédugta maga mellé a donyha alá. Egyszer, ha jövett Rézsi, neki esett a valamit pufájával. Hát mi a Ambarus? Hát miért nem kért fel? Én már egy verset dolgoztam. Édes feleségem, ne veszekedj hallod, de meg olyan dolog történt vélem az éjjel, hogy nem is tudom, mondjam-e vagy ne mondjam. Ugyan bizony, mi történt kedvel? Nem mondom meg, mert valakinek eltalálod beszéleni, s kacagóra leszünk véve a faluban. Ember, törjen el a lábam, ha valakinek elmondom. Na, mi van kedvel? Akkor Ambaros bényult az anyha alá, s elévette a tyúk tojáskát. Nézd csak, Trézsi, az éjjel megtojtam. Ó, ember, mutassa csak! Hát a teremben olyan, mint egy tyúk tojás, csak egy kicsit hosszabb bacska. Tudja, mint ne keljen fel. A fene egye meg azt a sok dolgot, megkapja még hónapes. De most jutott eszembe, hogy el kell fussak a kútra vízét. Ambarusék a falu közepére járt a vízén a kövös kútra. A szomszédból Boriné is oda járt. Mikor Trézsi meglátta, megörvendett, és ezt mondta. Jaj, Boriné, képzelje már, mi történt nálunk az éjjel? Az emberem az éjjel megtojott. Kettőt. Ebbe olyanok, mint egy tyúk tojás, csak egy kicsit hosszabb bacska. De a jóistenbe kérem, el ne mondja senkinek, mert kacagóra leszünk véve a faluban. Ó, hogy ezt gondolja, hogy én valakinek elveszém, amit kentől hallottam? Hát olyannak a smerkend ingemet. Az asszonyok megtöltötték a vidreket, és elindultak. Boriné úgy hajtatott hazáig, hogy az úton a vizet mind kilecsepegtette. Otthon szinte véresett az ajtón. Édesanyám, képzelj már, mit hallottam Trézsi néntől. Azt hallottam, hogy Ambarbám az éjjel megtojott. Hármat! Ebbe olyanok, mint egy tyúk tojás, csak egy kicsit hosszabb bacskák. Ambarus a szalmazságból a szalmát mind kitépte, s úgy kerrettet, hogy meg se lehet közelíteni. Lehet meg akar kotolni. Anyu, a jó Istenre kérem, el ne mondja senkinek. Hát, csodálatos, én még ilyet sohasem hallottam. Na, ülj csak, édes leányom, most jutott eszembe, hogy el kell fussam keresztanyád égni a tejvelőjér, mindjárt jövök. Az öreg asszony a lába közé kapta a pendeit, s a falu végén egyet futott. Ott szinte bélyesett az ajtón. Komám asszony, komám uram, képzeljék már, mi történt nálunk a feltekbe. A szomszédunk az a pitán ember, az éjjel megtojott, négyet. Ebbe olyanok, mint egy tyúk tojás, csak egy kicsit hosszabb bacskák. A szalmazságból a szalmát mind kitépte, de a jóistenre kérem, el ne mondják senkinek. Ó, hogy ezt gondolja? És ez így ment estig. Este felé így már azt beszélették a faluban, hogy Ambarus az éjjel megtojott 99-et. Ki is költötte? 33 kakas lett, 33 kappán lett, 33 értike, s egy tojás még zápon es maradott. Mire ezt az asszonyos bevégzették? Bésett ételett. Ambarus, ahogy egyenkor szokott, fejébe ütte a kucsumáját, s eldöllögött a korcsumába. Mikor a szerencsétlen ember nyissa be a korcsuma ajtaját, a komák szinte hanyatán estek. Mi a Ambarus? Aki elhitt? Mély, hát hol kéne legyek? Mi azt hallottuk, hogy kedd az éjjel megtojott 99-et, ki is költötte 33 kakas lett, 33 kappal lett, 33 értike, s egy tojás még zápon es maradott. S kedd úgy rúgja az anyét a csürkékkel, hogy meg se lehet közelíteni. Ezt beszélik. Na, az anyja ántiát ennek a Trézsinek, ez tényleg egy káporik. De hagyják el, mert ahhoz az egy
tojáshoz, amit én reggel kivettem a szakajtóból, az én feleségem csak egyet tett, a többi tojásokat s a csürkéket mind a kentek feleségére gondolták ezzel, úgy, hogy menjenek csak haza, s adjanak csak kentek is a feleségeiknek. Hogy aztán megverték az emberek az asszonyaikat, vagy nem, én ma sem tudom. De higgyék meg, a műfalunkban lábásval sem lehet kapni azóta egy pletykás asszony sem. Rajtam kívül. Tudom rólad, hogy kemény önironiád van. Igen, előfordul. Mindenki küzd valamivel, ki a pletykával, ki ezzel, ki azzal, és próbál megbírkozni. Hogy mennyire sikerül Veronikának a következő írását, hát úgy elmondani, már nem tudom vissza esetleg előtte, hogy értsük, hogy igenis a humor nélkül nem érdemes élni. Nincs értelme, fűszer az életnek ugyanis. Szeretettel kérem, hogy mondd el. Mondta Kárik, hogy mindenki küzd valamivel, hát én a túlsúlyommal küzdök, mint látjátok, elég sok húsika van rajtam. És erről írtam egy monológot, az a címe, hogy Kövér asszony monológia. Szerebélyes asszonyként állok a tükör előtt. Melyik ruhát vegyem fel? Ha deréktájon nézem magam, mindenből kigudorodik az iszonyan vastag hájam, ami őszintén mutatja meg sok százalékos zsírtartalmamat. A testem felső részére tekintek, hatalmas melleimet látom, amik szinte kiszúrják a feltűnően rám bámuló férfiak meredező szemét. Ha meg egészen szemlélem a testemet, úgy nézek ki, mint egy vastag, göcsörtös patörs. Állapotom súlyos. Túlsúlyos. Hátra nézek. Úristen, mit kezdjek én ekkora senkel? Szörnyű. Még az a szerencse, hogy arcra nem vagyok olyan csúnya, meg állítólag pozitív a kisugárzásom, meg fiatalabbnak látom a valós koromnál, azt mondják, nem jönnek el a kövelemről az emberek, sőt, szeretnek engem. Akkor meg mit akarom? Súlyfelesleg, lealom. Holnaptól elkezdem a fogyókúrát. Ma viszont még megeszek mindent, ami a hűtőben van. Lássuk csak, van itt három szelet szalámi reggelről, azt ráteszem egy kis vajos kenyérre. Maradt tegnapról egy adag borsóleves. Hűha! 8 darab töltött káposzta. Annak nem tudok ellenállni, az hidegen is finom. Ez az egy étel az, amire rájárok, s eszegetem addig, amíg tart belőle. Na, még egy csoki is felleti magát. Hogy kitolnak ezek velem? Mit csináljak? Anyámtól azt tanultam, hogy ételt vétek kidobni. Nem egyszerre eszem meg, beosztom estig. Aztán holnaptól tényleg ráállok a fogyókúrára, de előbb a mérlegre. Jújj, de sokat mutat. Kövér vagyok, mint egy disznó. Még jó, hogy nem születtem annak, másképpen levágnának, és kolbát meg becsenősültének belőlem. Füstölhetek a szalonnámat, meg a csülkömet. Még tepeltőre is futnák. Ha így haladok, a magasságom egyelőre a féleségemmel, és jobban mondhatják majd rám, hogy bőle hozta egy. Istenem! Milyen csinos is voltam még pár év, 54 kiló, most meg lassan a duplája. Elő is veszek egy régi fényképet, és mellé teszem a mostanit. Kirakom a asztalra. Előbb itt azért, mert újra olyan akarok lenni, csinos, formás. Utóbbit meg elrettentő példának, a fogyás után is kint hagyom majd, sőt, a hűtőre ragasztom, nehogy megpróbáljak a helytelen táplálkozás bűnébe esni.
kiírom majd, hogy vigyázat, hízás veszély. Ebben figyelmetetem magam. Csak az a baj, hogy minél jobban vágyom a fogyásra, a szépségre, annál inkább van a hűtőszekrény. Akár egy hűtőmágnes, azzal a különbséggel, hogy én belülről tapadok. Nézegetem, mi van benne? Kísértés versek. Bezárom. Kívánom. Nagyokat sóvár. Visszamegyek. Meg is mondtam. Havas süteményre, rántott húsra gondolok. Nehéz az élet. Szerencsére nagy konyhánkon a kisebbet betonulnék. Milyen jó lenne, ha rám jönnének azok a szép ruhák, amiket régen hordtam. Az esélyemet sajnálom eltenni a válfáról, hát annyira szép, de legalább gyönyörtelen. Emlékezem, mesemondó találkozó döntőjében vagyok. Bekemre tükrös teremben zajlik a megmérettetés. Ráadásul pont az a fal szembesít a tagadságommal, amelyik mellett ülök. Igyekszem én elfordulni, de valahogy mindig meglátom magam. Szerintem ez a tükör torzít. Otthon kevesebbnek látom. Olyan széles csak nem lehetek, mint amilyennek ott látom magam. Nem tudok másra gondolni. Másfajta körülmények között talán izgulnék egy kicsit, meg memorizálnám magamban az elmondandó szöveget, mostanában leginkább a súlyom foglalkoztat. Hogy álljak így színpadra? A nevemet hallom, muszáj kimennem. Fellépek. Minden szempár rám tekint. Elkezdem. A zsűri figyel, jegyzetel. Mondom a mesét, közben önkéntelenül a rúdságomra gondolok. Még jó, hogy nem a rúd kiskacsát választottam. Érzem, hogy mozog alattam a színpad, a lábam megremeg. Lehet, még be is szakad alattam. Vége. Hallom a tapsot, látom a mosolyokat. Ott a tükör. Kimegyek. Ebédelek, beszélgetek. Szünet. Másik teremben eredményhirdetés. Ott nincs tükör, jól érzem magam. Vonaton újra elés. Hazaérek. Mi van a hűtőben? Megfogadom, holnaptól, de azt a finom töltött káposztát még a mai napon elfogyasztom. Van két egyperces verse, és hogyha szeretettel meghallgatjuk. Egy a szóval. Sok a szóval. Igen, ennyi írással következik, ez egy rövid. Igen, egy rövid. A sok a szóval. Kétszámban írva. Ez egy ünnepségen és szószárgyár ember. Mondott, iszonyogasztó beszélek, és akkor jött az ötlet, hogy megint jön a sok a szóval című kis történetet. Mindenki a helyén ül. A házigazda megnyitja a kétnapos rendezvényt. Elhangzik az ünnepséghez illő vers, felvételről egy dal, majd átveszik a szót az előadók. A történész érdekesen világít rá, amire akar. A figyelmet fenntartja. Tetszik a népnek. Az országgyűlési képviselő bőrére ereszti a kampánybeszédi alakuló és ellenzéket szapuló mondandóját. Ez már kicsit sok, de tűrhető. Szünet következik. Egy csoportra várunk. Megérkeznek. Köszöntés. Leülnek. Zömében fiatalok. Kedvesek. Kísérőjük a szószárgyár ember. Dicsérő mondatok hangzanak el róla. Mosolyog. Vetítővásznat rögzít a falra. Képeket, szövegeket láttat, közben hosszasan magyarázza többszörösen összetett mondatait. Még érdeklődve figyeljük. A házigazda kimegy, dolga van. Eltelik az első óra.
Az előadó nem szomjas, pisilőnye sem kell. Meleg van, lankad a figyelem. Beszéde egyre kevesebb hallgatót érdekel. Nem vesz észre, csak mondja a magáét. Erősen fáraszt. Egy fiú elaludt. Emberünk szóvá teszi. A többiek szeme még nyitva, de lassan mindé támaszra szorul. Egyesek az órájukat nézik, mások sóhajtoznak, fásultan könyökölnek az asztalnál. Én hol figyelek, hol nem. Unom a monoton dumáját. 19 órára volt megbeszélve a vacsora. Korognak a gyomrok, az enyém is. Megmető suttogásokat hallok. Társak se hagyja abba. A mellettem ülő pálinkát kortyolgat, azzal kibírja valahogy. Egy férfi izgatottan tekinget jobbra-balra, vészkiáratot keres, szabadulni akar. A vetítése pillantok. Na, már a 19. századnál jár, hát ha felgyorsul egy kicsit. Nem gyorsul. Az óra ketyeg, a gyomrok tovább korognak, a szájak nagyra nyúlnak. Az ülepek izegnek mozognak a kemény székeken. Egy asszony kioson, páran óvatosan követik. Egy széksor már majdnem üres. Még sokan vagyunk bent. Az ember tovább jár a szája. Alig vesz levegőt. Mikor fejezi már be? Lassan 2 órája kínolsz. De jó, már a 20. századnál tart. Jön a maradék, és vége. Kikapcsolja a vetítőt. Illemből tapsot kap. Én nem tapsolok, haragszom rám. A házigazda visszajön, ön megúszta. A férfi elégedetten ül a főasztalhoz. Hatást vadászik az arcokon. Boldognak tűnik. Felállok, elindulok. Mindjárt megy az utolsó buszom. Vacsorát nem kapok. Valaki megszáll, ő sem eszik. Nincs több ideje, de kocsival hazavisz. Előadót kiveszéljük. Másnap újra látjuk. Szerencsére nem kap szót. Hát a szívnek ez olyan jó. Én nagyon jól érzem magam. Nevetek. És azért ez nagyon jó a léleknek. De te írsz verseket is? Hát verseket nagyon ritkán, meg keveset. Most az utóbbi időben volt, de egyet hoztál magadra, egy perces, és akkor majd megköszönjük neked. Igen, egy szerelmes vers. Na hát az is kell az élethez. Kell hasonlóan, nem? Még ilyen kimaradjon a szerelem. Igen, az nem maradjon ki. Hát dehogy már. Szerelemnek hű tüzében. Szerelemnek hű tüzében, rózsaszíram tárgy ködében, vágyaim szép virágában, érzelmeim világában élem, csodás életem. Öröm húzik a két égben, honnan angyal int le éppen, a fénylő nap sugarában, csillagoknak sétájában, boldogan lépkedek. Szerelmemnek közelében, álmaimnak közepében, ölelgető két karjában, simogató lágy csókjában, kettőnket szeretem. Csillám szeme tükörében, orcájának derűjében, kedveskedő mosolyában, szép lelkének hazájában magamat keresem. Szívhez szóló szerepében, a gyönyörnek szekerében, bódulatnak bő borában, elindult az út borában megtalálni engemet. Kicsik Rádika hozott nekünk egy gyönyörű verset. Nálunk szokás az, hogy minden irodalmi délutánon vagy délelőttön elhangzik egy-egy vers. Azért, hogy egy kicsit pihenjen belőlünk. Kérjük már meg Pécsik Rádikát. Ugye elmondhatják, hogy a gyönyörű verset. Köszönöm szépen. Nagyon szépen. Somak én akartam mondani, hogy egy jóra törlekvő, egy lelki ember, és olyan helyen, ahol most éppen vagyunk a lélek patikájában. Ezt végezetül akartam elmondani, de
És fogadjátok szeretettel, én Győrből ismerem ezt a verset, Jaiságtól, ott hallottam, íz költőnek a verse, aki meghallja és tetszik, én ezt itt hagyom és lehet fénymásolni, mert olyan gondolatokat hoz az életembe, hogy én azóta ezt a verset minden nap elolvasom, ha lehet kétszer is. Ellenit azt hittem, Képes Géza fordítása. Én azt hittem, hogy mindig kék, ragyogó tükör a tenger, s hogy rejtett aranyszentség kincsével tele az ember, hogy járva a tengert, szembe kell szállni, merészen a széllel, s akkor a hajós csodákra lel, az idő nagy titkokat érlel. Szálltam hát végtelen feléd, hullámok pörője paskolt, ég s víz határa, s a tenger felé derenged, messzi deres volt. És akkor megtudtam, hogy csak néha, nagy ritkán kék a tenger, és hogy üres és szürke, még ha csillog is sokszor az ember. Láttam földet, hol nincs tó, se folyó, por és rög, semmi más. Nincs aranyszem a porban, melyről ott gyúrják az emberfiát. De tudtam, nincs szebb feladat, mint vágyva előre törni, keresni, kutatni, hol rejlik a mag, szeretni, gyűlölni. És látni, hogy néha szürke homályon át, átragyog kéken a tenger. S tudni, tisztább öröm nincs a világon, mint az, ha ember az ember. Szoktunk még egy leadást kérni a műsorok végén. Na, és én a verset is láttam, ha még egy vers lenne. Vártam rád esőben, hóban, vártam rád írásban, szóban, vártam rád cukorban, sóban, vártam rád rosszban és jóban. Vártál rám mező közepében, vártál rám erdő sűrűjében, vártál rám vízben és kenyérben, vártál rám kinyitott tenyérben. Vártam rád muszoncs autóban, vártam rád üres parkolóban, vártam rád gyümölcsben, borban, vártam rád ölelésben, csókban. Vártál rám tenger sötétjében, vártál rám tiszta ég kékében, vártál rám forró levesedben, vártál rám lassún s hevesebben. Vártam rád utcán és parkban, vártam rád versben és dalban, vártam rád tejben és vajban, vártam rád csendben és zajban. Vártál rám szitálóködben, vártál rám magasban, s völgyben, vártál rám habos süteményben, vártál rám lelked ünnepében. Vártam rád, s vártál rám eddig, nem tudtuk előre meddig, érkezésünk elé szeretettel álltunk, kezed és kezem fogva egymásra találtunk.